Már csak kis idő van 24-ig, Jézus születéséig. De a mai gondokkal teli világban, mindezek ellenére egyre kevésbé gondol a világ arra, hogy miről is szól karácsony, mi is karácsonynak az üzenete. Sokan már azt se tudják, hogy 24-én született Jézus. Mit tud mondani nekünk Boros Péter tiszteletes, a budakeszi református egyházközség vezetője, hogy hogyan kell megélnünk karácsonyt, és visszatérhet-e az emberek lelkülete, az emberek gondolkodása arra karácsonynak az üzenetéhez? A karácsony számunkra egy óriási ajándék és egy óriási lehetőség is mindig, mindenkornak, több szinten is. Egyrészt lehetőség, hogy azokat a elvaratlan vagy kevésbé megért kapcsolatainkat újra megerősítve átélhessük azt a szeretetet, amit az Istentől kaptunk, és átélhessük egymás iránt azt az elköteleződésünket. Tehát van egyfajta iránya az emberek felé, ami nagyon fontos, és van egy irány az Isten felé. Karácsonykor, ilyenkor az emberekben nagyon sok kérdés merül föl. Egyrészt a készülődéssel kapcsolatban, hiszen azért ne felejtsük el karácsony a Krisztus születésének az ünnepe, de mégis a szeretetnek az ünnepe, annak a feltétel nélküli szeretetnek az ünnepe, amit Krisztusban Isten nekünk ajándékozott, aki megszületett. Ezért is mondjuk azt, hogy velünk az Isten, Immanuel, velünk az Isten, mert ekkor testet öltött maga Isten Krisztusban, tehát inkarnálódott testet öltött, ebből is van ugye a karácsony szavunk. A karácsony üzenete azért is lényeges, mert az emberek abban a pillanatban, amikor Krisztushoz közelebb lépnek, közelebb kerülnek, egymáshoz is közelebb kerülhetnek. Tehát ezt úgy szoktuk mondani, mint hogyha elképzelnénk egy kört, mondjuk a családtagoknak a körét, és Krisztus van középpontban, most mindegy, hogy jászóban képzeljük el, vagy éppen szimbolizálja számunkra a kereszt, vagy más tárgy. Ahogy én közeledek Krisztushoz, úgy közeledek tulajdonképpen a másik emberhez is. És ez nagyon lényeges és nagyon fontos, és ezt elfelejtjük. Azonban ez nem csak a karácsonynak az üzenete és az alap törvénye, nem törvénye üzenete, hanem minden egyes keresztény vallásnak, ünnepnek, minden egyes keresztény ünnepünknek, hogy én közelebb kerülök úgy Krisztushoz, hogyha a másik emberhez is közelebb tudok kerülni, de ez a kettő kiegészíti egymást. Másrészt azt hangsúlyoznom kell, hogy igen, a mai rohanó világunkban, ahol már az emberek elfelejtették azt, hogy mit is üzent nekünk Krisztus, óriási nagy lehetőség az, hogy újra fölismerjük az Istennek a szeretetét. Az Istennek a szeretete abban mutatkozik meg, hogy ő a fiát adta értünk. És így összekapcsolódik valahol a karácsonyi ünneplésünk és az a fajta húsvéti csoda, ami a nagypéntekkel és húsvéttal lesz teljes, hogy adta értünk az ő fiát, hogyha hiszünk benne, akkor el ne vesszünk, hanem örök életünk legyen. És a keresztény világunknak mindig ez a legfontosabb mozzanata, hogy mi megajándékozottak vagyunk. Ezt nem tudjuk úgy meghálálni az életünkben Istennek, ezért hálából próbálunk szolgálni, próbálunk mások felé nyitni, akár szociális területen, akár a szeretetünk megnyilvánulásaiban, a gesztusainkban, a beszédünkben, az odafordulásunkban és az ajándékozásban. Csak az a nagy veszélye, amit én most látok a 2012. decemberében, hogy a sok ajándék között ne felejtsük el soha, hogy ki volt eredetileg az, akire ez az egész ünnep elkezdődött? Hát ez az egész ünnep azzal kezdődött, hogy Krisztus nekünk ajándékozta az Isten, és akkor oda mennek hozzá a pásztorok, oda mennek hozzá a bölcsek, és ajándékot visznek. Tehát Krisztus az, aki ajándék, de ő az végül is, aki ajándékozott. Ezért szoktam sokszor a kérdést föltenni a hittanosoknak is, hogy mi mit vinnénk Krisztusnak, milyen ajándékot készítünk. Mert mi mindig kapni akarunk. De mi mit adunk? És hát pontosan felvetődhet a kérdés, hogy Krisztusnak. Hát mi nem tudunk semmit adni. Tehát maga Krisztus mondja azt, hogyha a legkisebben is megteszitek a
akkor velem teszitek meg. Tehát, hogyha én a rászoruló, egyszerű, elesett, bátortalan, nyomorult emberrel is meg tudom tenni azt, hogy ajándékot adok neki, vagy segítő jobbot nyújtok neki, akkor azt Krisztussal teszem meg. És ez a karácsonynak egy nagyon fontos ünnepe, vagy üzenete. Ezért is van olyan sok kezdeményezés, különböző gyűjtés karácsony táján a szegényeknek a megsegítése. Itt Budakeszin is van ilyen, de országosan a Magyar Református Szeretetszolgálat is gyűjtés rendezett. Van egy inasmisi program, hogy egy kis cipős dobozba annyi ajándékot kell tenni, amennyit csak bírunk, és ezt olyan gyerekek, árva gyerekek kapják meg, akik senkitől az ég világban nem kapnak ajándékot. Budakeszin ebben az évben nagyon sok. Igen, Budakeszin nagyon sok. Budakeszin most ez nagyon pozitív ebben a szempontból. Mert nagyon pozitív iránt érzek egyébként Budakeszin a rászorulóknak a megsegítését illetően. Nem véletlenül ez a kiállítás is, ahol most vagyunk a kávéteremben, arról szól, hogy a Keszi Árt Egyesület által szervezett kiállítás és vásárból befolyó összeget a rászorulók megsegítésére fogjuk fordítani, mint a katolikus egyház, mint pedig a református egyház, az önkormányzatok közösen. Tehát ez is egy nagyon fontos üzenet. De hát több ilyen akció van, azt hiszem. Visszatér még egyszer a világ Jézus Krisztushoz? Azt, ez így furcsa, mert nem a világ tér vissza Krisztushoz, hanem Krisztus tér vissza a világhoz. Egyrészt úgy, hogy ő megszületett egyszer, tehát ő már itt volt, és utána a szívünkben is megszülethet. A megtérésünk által, a hitünk által átélhetjük, hogy ő jelen van, és harmadrészt pedig vissza fog jönni Krisztus. Na most nem hiszem, hogy december 21-én fog pontosan ez megtörténni, de eljön az az idő, amikor Krisztus vissza fog jönni. Tehát nem a világ tehet lépéseket, kultuszok és egyebek segítségével, hogy Istenhez közeledjen, de az emberi próbálkozás az mindig kevés marad ahhoz, hogy az isteni hatalmasságot én meg tudjam közelíteni. Ő az, aki lehajolt hozzánk, ezért is öltött testet maga Krisztus, hogy itt volt a tanítványokkal, a legegyszerűbb ruhában, a legegyszerűbb lényben, de mégis bűntelen lényben testet öltött az Isten. Visszatér-e a világ Krisztushoz? Erkölcsi, morális tekintetben azt mondhatom, hogy ahhoz az úthoz, amit ugye a 10 parancsolat is elénk tár, vagy a szeretet 2-1 parancsolata, hogy szeresd a te uradat teljes szívedből, teljes lelkedből és teljes elmédből, ez az első és nagy parancsolat, a második hasonlatos ehhez, szeresd fel a barátodat, mint te magadat. Ugye ez a kettő összefoglalja a 10 parancsolatnak a két kőtábláját, amit maga Krisztus mond ugye a Máté evangéliumában. Nekünk ez az alapvető morális parancsunk, hogy egyszer az Isten felé való kötelességünket és hálánkat megfogalmazzuk, másrészt pedig az emberek felé való szolidaritásunkat és segítő kezünket nyújtassuk. Ez a kettő is szerintem ez a morális alap, hogyha ez megtörténne, akkor ez már az pozitív lenne egy Magyarországon is segítene. Köszönjük szépen, áldott békés karácsonyt, tisztelt és